Sziasztok! Ez itt a Tripfantid YouTube csatornája, és ma 10 érdekes infót hoztunk Costa Ricáról. Első. A tengerpart mindenkié. Costa Ricán a tengerpart mindenkié, nem úgy, mint mondjuk más országokban, tegyük azt Mexikót, ezért hivatalosan senki nem birtokolhatja, ugye ezeket a területeket, a Karib részen legalábbis. Persze itt is vannak tengerparti szállások, de a strand része nem a saját tulajdonuk, így nincsen privát partjuk. A legjobb ebben, ha találsz kókuszdiót vagy kókuszvíznek való még éretlen kókuszt, leveheted a pálmafákról és csak a tiéd. Elég szuper, nem? Második. Costa Rica a világ biológiai sokféleségének 5%-ának ad otthont. Bár az ország a világ szárazföldi területeinek mindössze 0,03%-a, viszont a globális biológiai sokféleség 5%-ának ad otthont. Az országban több mint 500 000 növény és állatfaj él, ezek közül mintegy 300 000 faj rovar. 3. Hivatalosan Costa Ricának sikerült megfékezni az erdőirtást. 1977 óta az évi 52 000 hektárról 2005-re 4737 hektárra csökkent az évente erdőirtott területek nagysága. Az országban végrehajtott ambiciózus természetvédelmi projektek segítettek ezen pozitív eredmények elérésében. Az ország elkötelezett az ökodiverzitás védelme és megőrzése mellett, ezért afelé halad, hogy a világ első szén-dioxid semleges nemzetévé váljon. Persze itt is az emberek a saját területükön kivágják a fákat, hogy legyen elég helyük a házuknak és az életterüknek, de ennek a mértékét is csökkentették. 4. Costa Ricában 8 őslakos csoport él. A Boruca, a Bribri, a Cabecar, a Guaymi, Huetar, a Maleku, Matambu és Terrabu mind elismertek a kormány által. Az őslakosokról szóló törvényt 1977-ben fogadták el, és 2007-ben Costa Rica aláírta az ENSZ népe jogairól szóló nyilatkozatot is. Ma már csak körülbelül 65 000 kosztarikai vallja magát őslakosnak, igaz, hogy ez a lakosság kevesebb, mint 2%-a, de ez nem akadályozza meg őket abban, hogy megéljék a hagyományaikat. 5. Napfelkeltét és naplementét nézhetsz ugyanazon a napon. Costa Rica a Karib-tengerrel és a Csendes-óceáni partvidékkel rendelkezik. Az ország mértékéből adóan a Karib-tengernél láthatod a napfelkeltét és a Csendes-óceánon pedig a naplementét, méghozzá ugyanazon a napon. 10 óra alatt el tudsz jutni Cahuitából Nassarába és élvezni a nap és a tenger nyújtotta gyönyörű látványt. 6. A világ pillangói. A világ pillangóinak több mint 10%-a él Costa Ricában. A kék morfó Costa Rica nem hivatalos jelképe. Közép-amerikai lepkefajtáinak közel 90%-át Costa Ricában azonosították. Az országban él a világ lepkeállományának mintegy 18%-a, és az összes neotrópusi lepkefaj 66%-a. 7. Ticos és ticas. A ticó kifejezés Costa Ricából származik, és a helyiek gyakran használják önmagukra. A ticó szó a kosztarikaiak szokásából ered, hogy a szavak végére iko vagy ika ragot tesznek, ami a szavakat meghittebb és általában kedvesebbé teszi. Például a momento, a pillanat szóból a momentico egy rövid pillanat lesz. A ticó szó tehát nem pejoratív, nem faji és egyáltalán nem negatív. A kosztarikaiak büszkék arra, hogy ticónak hívják őket. 8. Lajhár. A lajhár Costa Rica ikonikus állata. Akármerre mész, biztos, hogy mindig fogsz találkozni ezzel a kis aranyos, lassú állatkával, és hogyha szerencséd van, még a kölykeit is láthatod. Mivel ennyire elterjedt az országban ez az állat, van egy hivatalos ünnepje, ami október 20-ára esik, és ezt a Día Nacional de Perezoso, vagy a Nemzeti Lajhár Nap néven ismernek. A perezoso szó jelentése lusta. 9. Természetvédelem. Costa Rica híres a természetvédelmi területeiről. Az ország területének 25%-a védett terület, beleértve a több mint 25 nemzeti parkot, 10 biológiai rezervátumot, és 61 vadrezervátumot és 31 védett zónát. Az országnak 4 UNESCO világörökségi helyszíne van. A természeti helyszínek közé tartozik a Cocos-sziget, ahol a Jurassic Parkot is forgatták, a Guanacosta védelmi terület és a Lámistad nemzetközi park. A kulturális helyszínek közé tartozik még a Disquisi kőgömbök.
Ezek a kőgömbök a jelenkor egyik régészeti rejtélyei, mely eredetük, keletkezésük, idejük és céljuk ismeretlen. A kőgömbök mérete néhány centiméteres átmérőtől a 2,14 méteresig is változhat. A nagyobbak súlya elérheti a 15 tonnát is. Mindjárt a végére érünk, ha még nem tetted, akkor iratkozz fel a csatornánkra, ahol minden héten utazással kapcsolatos érdekességekről és tippekről látsz videót. 10. Blue Zone. Nem, ez nem azt jelenti, hogy sok a tenger, bár az is van. Ez valójában azt jelenti, hogy Costa Rica egyik azon országoknak a világon, ahol az emberek 100 év felett élnek. Ez a terület Nicoya tartományban található. Köszönjük, hogy megnézted a videót! Nézd meg a honlapunkat, ahol a videótréningeket találsz Latin Amerikáról és az olcsó utazásokról, és csekkold a közösségi médiánkat, ahol megnézheted, merre jártunk és merre fogunk menni.